Addi Dergő király. Ne keresd országban, neve nincs királynak, nagy volt a bánata. Csupa siralom volt éjjelen nappala. Hideg lelte rázta, fázott keze lába, sűrű könnye görgött fehér szakállába. Akármit csinálok, reszketek és fázom, a fele országom, aki segít rajtam, attól nem sajnálom. 100 kengyel futó 101 felé szaladt a hírrel, ne keresd országban. Ki tud orvosságot a király bajáról, hol az a bölcs ember, aki jót tanácsol? 1000 bölcs 1001 tanáccsal szolgált, de bizony, egytől sem elegedett föl a didergő király. Majd megvette szegényt az Isten hidege, összegimberedett keze lába bele. Bölcsekkel az időt ne lopjuk, azt mondom, kérdezzétek meg az udvari bolondom. De hiszen bölcsebb is volt az udvari bolond 100 bölcsnél, nem hiába végig ésszel volt tele a csörgő sapkája. Hallod-e, te bolond? Kérdezte tőle az udvari orvos. Mit csinálsz te, ha fázol? Én bizony reszketek, komám. Vont vállat a bolond. Bolondnak leszketés. Jegyezte be az udvari orvos minden tudó könyvébe. Hát, akkor mit kell csinálni, mikor a király fázik? Addig kell rá fűteni, míg melege nem lesz. Királynak fűtés. Jegyezte tovább az udvari orvos, és rögtön kiadta a parancsot az udvari fűtőnek. Cédrus fával hamar a kandalló tele, urunk királyunknak attól lesz mága. Akkora volt a kandalló, hogy beillett volna kaszárnyának. Olyan tűz lobogott benne, hogy meg lehetett volna nála sütni egy ökörcsordát. Nem ért az semmit a didergő királynak. Üdjetek, mert megvesz az Isten hidege, már a szakállam is csak úgy reszked bele. Fölséges királyom, életem halálom kezedbe ajánlom. Jelentette az udvari fűtő. Elfogyott a cédrusfa tüzelőnk az utolsó forgácsig. Vágjátok ki kertem minden ékességét, a szóló szőlőnek arany venyigéjét, a mosolygó almát, a csengő barackot, hányatok a tűzre minden kis harasztot. Üdjetek, mert megvesz az Isten hidege, jaj már, a fogam is csak úgy vacog bele. Én szegény fejemnek irgalom kezelem, puszta lett a kertünk, akár a tenyerem. Széles az országban, amíg erdőt láttok, kandallom kihűlni, addig ne hagyjátok. Nosza, megindultak erre az erdők a didergő király palotája felé. Fűtsetek, mert megvesz az Isten hidege, jaj, már az ajkam is csak úgy kékül bele. Az udvari fűtő majdhogy lángot nem vet, de a király előtt ilyetten köhintget. Most állunk már ebből, nincs fűteni miből. Minden háznak vagy nád, vagy fa a teteje, akár nád, akár fa, azt mondom, levele. Egy szempillantás múlva 1000 kéz esett neki a király városában a háztetőknek. Akkora volt a por, hogy az ég is kormos lett tőle. Akkora a jajgatás, hogy a didergő király meg se hallotta, mikor kicsi lábak végigcsoszogtak palotája márványpadlóján. Csak arra ütötte föl a fejét, mikor a fülébe csilingelt valami muzsikáló hangocska. Enne, de rossz bácsi vagy te, király bácsi! Öttömke kislány volt, lemvirág szemű, rizskása fogó. Szeme sírásra állt, nevetésre szája, kíváncsian fordult a király hozzája. Ácsi kislány, ácsi! Miért vagyok rossz bácsi? Azért, mert leszedetted a házunk tetejét! Ennyi, de jó meleg van te nálatok! Hát, uram, fia, ahogy a kislány odakuporodik a kandalló mellé, lekívánkozik ám a királyról a farkasbunda. A kislány meg összeütötte a két kis tenyerét, ahogy a hermelin palástot meglátta a király vállán. Ennyi, király bácsi, de szép kis szubád van, ugyan melyik szűztől vetted a vásárban? De már erre a hermelin palástot is letette a didergő király. De nem is volt már az didergő király, hanem mosolygó király, mikor kinyitotta a palotája ablakát, s lekiáltott az emberekre. Olyan meleg van itt, hogy sok egy magamnak, juttatok belőle, aki fázik annak. Hát, egy szempillantás alatt úgy tele lett a király palotája szegény emberrel, hogy a föld is hajlott alattuk. Ki is szorult tőlük a király a konyhára, rájuk is parancsolt mindjárt a kuktákra.
asztalt terítsetek, ökröt süssetek, hordót szaporán csapra üssetek. Így kedves vendég még soha se járt nálam, mint amikor népem tölti meg a házam.